Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett kedves, de előtte azzal kezdeném, amit talán már a bejegyzésben láttatok, hogy elértük az 5500 feliratkozót, vagyis a csatorna elérte, és nagyon-nagyon köszönöm. És hogy miért pont 5500-nál vagyok ennyire oda, és így ennyire ünnepellek titeket. Azért, mert amikor az 5000-et elértük, ez volt eredetileg a tervem, akkor éppen a születésnapi akció volt folyamatban, és akkor úgy gondoltam, hogy hát azt így nem intézném el csak egy köszönömmel, hanem akkor is már megvolt az elgondolásom, úgyhogy hogy fejezzem ki a hálámat, és most erről szeretnék beszélni. Mivel 5000, és egy kicsit megtoldottam az 500-al, tehát mivel 5000, ezért 5 ajándékot találtam ki, amivel viszonzom a nézők és a feliratkozóknak a kedvességét. Az első az egy olyan Facebook csoport, ahova hoztam létre, ahova lehet feltenni kérdéseket. Nem egy ilyen írogatunk mindig mindenfélét, hanem egy olyan Facebook csoport, ahol a videókkal kapcsolatban, vagy élethelyzetekkel kapcsolatban tudtok kérdezni, hogy nekem van esetleg róla tapasztalatom, vagy másnak, akik oda jelentkeznek. Zárt Facebook csoport, és csak a leírásban találjátok meg az elérhetőségét, és csak én, tehát az ellenőrzött bejegyzéseket engedem ki, tehát, hogy úgy ez nem egy olyan, hogy bárki beírogathat bejegyzést, viszont kommentelni azt lehet. Ez az első. Aztán meséltem már arról, hogy csinálok olyan energetikai oldást, amely leginkább a generációs vonalon keresi meg a mai problémáknak a gyökerét, itt hozzá kapcsolódik a könyv is. Azokat a családi mintákból hozott, illetve akár genetikai vonalon is hozott dolgokat oldom és tisztítom az égi segítők közreműködésével, amelyeknek úgy van hatása az életünkre, hogy fogalmunk sincs arról, hogy ilyenek vannak. És azok között, akiknek van a családi vonalán ilyen ismétlődő betegségek, vagy események, hogy x időben hal meg ez, vagy az, vagy szóval bármi ilyesmi, közöttük 5 főnek ingyen csinálok ilyen blokkoldást, ilyen energetikai kezelést, és csak annyit kell tenni, hogy ma, 25-én, vagy 26-án, vagy holnap a lenti e-mail címre jelentkezik, és akkor a többit azt ott utána megbeszéljük, hogy hogyan és mint lenne, illetve ott adok róla plusz tájékoztatást. És még egy másik is van, az is 5 főnek ingyenesen, akinek párkapcsolati problémája van, és feltehetőleg ott is van kapcsolata az ősökhöz, szülőkhöz, nagyszülőkhöz. Úgyhogy tehát így 5 plusz 5 főnek ingyenesen csinálok ilyen kezelést. Az egyetlen kérésem az, hogy a kezelést követően bizonyos időszakon belül, tehát egy hónapon belül körülbelül, vagy néhány héten belül egy írásos visszajelzést kérek arról, hogy mit tapasztalt-e bármit a családi mintázatban. A legkülönféle dolgok történnek, úgyhogy ezért egy kicsit olyan személyek jelentkezését várom, akik hát körülnéznek a családban is, és árgus szemmel figyelik, hogy van-e valami változás, mert ez lehetséges, hogy egy pici változás lesz, lehet, hogy az unokatestvérnél fog majd egy változás bekövetkezni, és nem közvetlenül nála ebben a pillanatban. Szóval, hogy ilyen
ilyen személyjelentkezését várom. Mind a két esetben ma és holnap, 25-én és 26-án, és 5-5 főnek ezt ingyen csinálom, és aztán utána majd ezt a visszajelzést a weboldalon is közé, vagy egy részét, azt közé is teszem. És aztán következik a következő, a sorban a 4., ami a valamennyi elérhető szolgáltatásom esetén 50%-os kedvezményt biztosít, akik itt a YouTube-on nézik a videókat, és akkor itt megtalálják a leírásban a HALA 50-es kuponkódot, ami 50% kedvezményre jogosít mindenre, és az Uránusz jegyváltásához kötöttem, vagyis július 7-ig tart ez az 50%, az még bő másfél hét, tehát jövő hét vasárnap este, mondjuk így. És azok között, és ebbe beletartozik az 50%-ba a kurzusok is, tehát a drága kurzusok esetén azt is féláron meg lehet venni, akik korábban gondolkodott rajta, hát ettől jobb alkalom most nem adódik. És akik ebben a kurzusban, vagyis ebből a kurzusból vásárolnak, akár most itt az akció alatt, azok között viszont kisorsolok egy ilyen nyakéket, ami kézzel készült, Onyxból, tehát ilyen féldrágakőből, és körülbelül az értéke az olcsóbb, közepes árfekvésű kurzusnak az árával vetekszik, úgyhogy ez majd a végén, tehát amikor azok között, akik a kurzusokból vásárolnak, számukra egy valaki ezt még pluszban megnyeri, úgyhogy ez az 5. És nagyon remélem, hogy ezzel valamennyit törlesztek, és az adok-kapok egyensúlyt azt így talán helyrehozom, így energetikailag. Jó, én nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki itt van, és nézi a csatornát, mert ez önmagában is nagyon-nagyon szuper dolog, hogy akkor lett meg az 5000, amikor 1 éves volt a csatorna, és mint mondtam, hogy azért is nem tudtam akkor ezt így megoldani, mert akkor is volt 50%-os kedvezményt is, és akkor azt most úgy gondoltam, hogy akkor kicsit később. Úgyhogy még egyszer köszönöm, és lássunk is hozzá, és mindent leírok a leírásban, tehát ott mindent megtaláltok, ezt így felsorolva, de ha írtok az e-mail címemre, akkor úgyis megküldöm. És mindenkivel minden mást is az e-mailben le tudunk levelezni, vagy a WhatsAppon, vagy szóval minden módon. Na, akkor ezek után lássuk, hogy ezzel a szeretett személlyel mi a helyzet, mi az, amit ő csinál most, mit kell róla tudni, milyen gondolatai vannak, hol jár a gondolatban. No, tehát a kérdésünk az, hogy mit tudhatunk erről a szeretett személyről. Úgy tűnik nekem, hogy ő pillanatnyilag a legnagyobb problémát, a munkahelyi problémái okozzák neki. A munkahelyén vannak olyan dolgok, amelyek hát nehézséget okoznak, és ez valahogyan kötődik a múltjához is. Lehetséges, hogy a múltban jobban ment ez a része az életének,
nyugisabb volt, viszont most valahogy mindenhol nehézséget talál, és ez kapcsolódik ahhoz, hogy az ő belsejében, az ő gondolatvilágában, a lelkében valamiféle változás történik, és még kapcsolódhat egy harmadik személyhez is, aki, vagy harmadik tényezőhöz is, aki lehet, hogy a múltban is már része volt az életének, vagy ez a harmadik tényező, ez egy múlthoz köti őt konkrétan, tehát hogy emlékezteti újra és újra, hogy bezzeg akkor sokkal jobb volt, mert akkor többet kerestél, mert akkor jobban éltünk, mert te miattad van az, hogy nem jól működnek a dolgok, és ez okozhat ennek a személynek nagy lelki traumát is. Az önbecsülésébe ilyenkor az embernek úgy rendesen bele tudnak menni ezek a szavak, és nagyon tudnak fájni. Úgyhogy megnézzük, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Mit tudhatunk meg erről bővebbet? A katonatisztre mit tudhatunk meg bővebbet? No, hát itt körülbelül tulajdonképpen nem csak a munkával kapcsolatban vannak neki gondolatai, és még az özvegyasszonyra is kérek akkor már, hanem a szíve választottjára is. Hát mégiscsak a munkával is összefügg, mert hogy itt egyrészt a munkával kapcsolatban van ez a harmadik tényező, vagy egy társ, vagy egy olyan személy az életében, aki a környezetében van és fontos szerepet játszik az életében, és arra vágyik vele kapcsolatban, hogy szűnjön már meg benne ez a bizonytalanság, vagy a munkával, vagy a vagyonnal, a pénzügyekkel kapcsolatos bizonytalanság már múljon el, és akkor ez így kapcsolódik itt ezen a vonalon a munkához. Másrésztről pedig lehetséges, hogy van az életében egy szívének kedves személy, akivel szeretne beszélni, akivel csak ritkán, alkalmanként, hirtelen történnek ezek a beszélgetések, vagy kommunikációk, de nem úgy tűnik, mintha rendszeres és állandó volna. És az is olyan, mint amire úgy szívesen gondol, hogy esetleg a múltban az úgy sokkal jobban működött, sokkal zökkenőmentesebb volt. És akkor még a bosszúságra kérnék szépen, hogy a bosszúságra mit tudhatunk meg. Igen, talán azt amiatt van még ilyen nagy lelki problémái, hogy hiába próbálta ő ezt bagatelizálni, ezt az érzést, ami ő benne ott van, tulajdonképpen hát nem sikerül. És ezt ő megpróbálta többször a szívének kedves személlyel, ez a szeretett személy vele kapcsolatosan az érzéseket megpróbálta, hát mondjuk úgy, hogy letagadni. Megpróbált úgy tenni, mintha nem lennének, de azért úgy látszik, hogy nála sem úgy működik az egész, hogy csak úgy letagadjuk. Az is lehetséges, hogy itt neki ez a tagadás, az
azért is van, ami itt látszik, vagy azért is próbálkozott vele, mert hogy itt azért olyan, mintha lenne egy kötelességből meglévő kapcsolat, vagy kötelék, kapcsolódás, ami lehet párkapcsolat, de lehet szülő-gyermek kapcsolat, lehet akár munkahelyi kapcsolat is, ami hát bezavar mondjuk így az ő érzelmi életébe, és ezért így gondolhatta, hogy az ő érzelmi élete az valójában nincs is, úgyhogy azt tegyük félre, de aztán rá kell jönnie, hogy hát azért ez nem így működik. Vannak kifejezetten olyan asztrológiai jegyek, amelyeknél ezek a nehezen engedi meg magának az érzelmeket, ezek kifejezetten jellemzők, és akár ez a személy is ebbe valamelyik ilyen jegybe tartozhat. Nem biztos, hogy a napjegye, hanem domináns jegye, vagy például lehetséges, hogy a napjegye az a kosba esik, de van egy másik jegy, ahol meg 3 vagy 4 másik bolygója van, hát ez azért mondjuk kicsit erősebb hatást gyakorolhat az ő életére, mint ha az egy szem napjegy ott akár a kosban vagy máshol. Na de nézzük akkor, hogy te vagy-e ez a szívének kedves személy, aki az előbb kijött, mit tudhatunk meg róla? Mit tudhatunk meg arról, hogy ez a szeretett személy hogy gondol a nézőre? Mit gondol a nézővel kapcsolatban? Hogy gondol a nézőre? Azt gondolom, hogy te lehetsz az, akire ilyen szinte már ilyen függőség mélységben vágyik, gondolkodik, belebetegszik a hiányodba, abba, hogy nem vagytok együtt, már csak a gondolatra is ez jut eszébe, amikor rád gondol. És itt most arra kérek mindenkit, hogy akinek a személyes konzultáción mást beszéltünk, akkor az ott az érvényes, tehát, hogy itt ez most nem változik meg csak azért, mert ez egy kollektív, ezért hirtelen megváltozik a hozzáállása, ez akkor másnak szól és nem nektek, mert kapok ilyen levelet is, úgyhogy tehát, de ez a ti döntésetek, hogy azt melyiknek akartok inkább hinni, de én itt szólok, hogy ez akkor nem biztos, hogy a tietek, hanem az, amit ott beszéltünk. De itt azt látom, hogy ez a személy, ez a szeretett személy, hát nagyon-nagyon kétségbe van esve miattad. És akkor itt most a hamisságra kérnék szépen. Még olyan is eszébe jut ennek a édesembernek, hogy az lenne a legjobb, hogyha te azt mondanád neki, hogy hagyjuk ezt az egészet, mert te nem vagy, te bizonytalan vagy, te nem tudod, mit akarsz, és ez a szeretett személy meg azt mondja, hogy jaj, de jó, akkor leveszed a válláról a terhet, és akkor nyugodtan tud téged okolni, azért, hogy szétmegy a kapcsolatotok. Itt ez megint egy olyan sérülés, egy ilyen belső gyermeksérülés, amelyik, amikor kifelé mutatunk másra, ő szeretné, hogy ne ő legyen a hibás, hanem másban keresi
a problémát, vagyis egy más miatt van az adott helyzet, és itt ő nem meri felvállalni azt a felelősséget, hogy ő azt mondja, hogy én megőrülök, és megőrülök érted, és akkor ezért cserébe én mindent is hajlandó vagyok megváltoztatni az életembe. Nem biztos, hogy egyelőre itt tart, és ezért jött az most, hogy még annak is örülne, hogyha te egyszerűen csak azt mondanád, hogy menjél balra, mert én jobbra megyek. És ezt így finoman mondtam, hogy elküldöd őt a melegebb éghajlatra. De akkor a veszteséget nézzük meg, hogy mit tudhatunk meg a veszteségről. Egyes esetekben bizony az is megfordul a fejében, hogy a veled kapcsolatos vágyai és az a borzasztó mélység, amit veled kapcsolatban megél, érzelmi mélység, ha ő annak engedne, akkor az micsoda anyagi és hát egyes esetekben párkapcsolati veszteséggel is járna. Mert itt azt mutatják, hogy esetleg a családját, a vagyonát, a jelenlegi párkapcsolatát kellene neki beáldoznia, és bizony, hát ezek alapján úgy látom, hogy ezt ő még így szerencsétlenségként élné meg, tehát ő még nem tartott, amit itt az előbb mondtam, hogy még azt szeretné, hogy te undd meg ezt a várakozást, te próbáld meg elszakítani a köteléket, és majd ő meg akkor nyugodtan megmaradhat abban a szituációban, hogy ő tehetetlen áldozat. És akkor itt ismét erre utalok, hogy ez bizony az áldozat is jöhet generációs mintából, hogy szülők, nagyszülők is áldozatnak tekintették magukat, és ezt mind a kurzusokon tudjuk, mind hát átbeszélni és tisztítani, mind pedig a másik módszerrel. Még a betegségre kérnék szépen, hogy még mi ez a betegségről, mit tudhatunk meg. Hát a problémáját ugye az okozza, amit mondtam, hogy ha rád gondol, akkor nagyon mélyen érez, nagyon mély gondolatai vannak, és elháríthatatlannak érzékeli azokat az akadályokat és nehézségeket, ami a kettőtök, vagy legalábbis az ő érzései útjában állnak. Hát leginkább ez a veszteség, tehát hogy ő ezt egyelőre nem tudja. És akkor azt mondhatom nyugodtan, hogy ez a személy bizony még mindig a 3D-s világban él, és nem tudja azt mondani, hogy akkor én átengedem magam az égieknek az irányításának. No, és akkor megnézzük, hogy egyébként bár már itt kaptunk utalást, hogy milyen érzései vannak irántad, de megnézzük, hogy egyébként még milyen érzések vannak benne veled kapcsolatban. Tehát ez a szeretett személy mit érez még a nézővel kapcsolatban, milyen érzések vannak benne a nézővel kapcsolatban. Hát azt tudnám mondani erre, hogy szívéből, lelkéből szeret téged. Nagyon-nagyon erőteljes érzések jönnek át, viszont, mint mondtam már az elsőnél is, érzem azt, hogy van egy harmadik tényező, akihez ahhoz is ilyen, hát lehetséges, hogy ilyen mágikus kötelékkel ragaszkodik, de tulajdonképpen én inkább azt érzem, hogy ez a kötelék valójában nem mágikus eredetű, hanem
hanem olyan gyermekkori sérülés, amit az anya érzéketlensége hozott létre benne, és ő ebben a személyben az anya pótlékát éli meg. És mint mondtam ott az előbb, hogy ő még nem nőtt fel ahhoz, hogy felvállalja a felelősséget az életéért, és ez a személyhez is azért kötődik ilyen nagyon, mert ő még nem tud a saját döntéseiért felelősséget vállalni, tehát neki például biztosan nagyon kellene egy ilyen tisztítás, ami ezzel kapcsolatos, amit így a gyermekkorában ő elszenvedett, és emiatt ő képtelen arra, hogy itt ezt a köteléket így megszakítsa. És valójában egy ilyen köteléknek a megszakításához elképesztő fájdalmakon kell neki keresztül menni, és csak a szeretet tudja meggyógyítani. Tudjuk valamennyire oldani, és tudunk hozzá segíteni például egy ilyen energetikai tisztítással, de akkor, amikor például ilyen belső gyermekgyógyulást csinálunk a kurzusokon, akkor gyakorlatilag azt a fájdalmat éli át a szeretett személy, vagyis hát aki ezt végzi, és a szeretet van mögötte. Tehát meg kell tapasztalni így vagy úgy a fájdalmat mindenképpen, tehát nem lehet fájdalommentesen megoldani ezeket a problémákat, mindenképpen át fog menni, vagy átmegy rajtunk ez az elengedés fájdalma, illetve ennek a korrigálásának a fájdalma. Én ezt mindig így tapasztalom, de megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság még. Mit jelent még itt a hamisság? Lehetséges az, hogy itt tulajdonképpen ő neki ezt mint sorsfeladatot határozták meg, és neki ezt azért kell ezen most átmennie, és nem mindenkit kell, vagy nem mindenkinek kell arra számítani, hogy az ő esetében is ilyen fájdalmas a feloldás folyamata, a procedúrája, mint ahogy itt ennél a személynél érzékelem. Neki lehet, hogy ez már több inkarnáción keresztül próbálta ezt a fajta sérülést magában gyógyítani, illetve a lelkének meg kell ezt tapasztalnia ahhoz, hogy ő fel tudja magában oldani, és ez az én tapasztalatom szerint akkor szokott belső gyermeksérülésként is megjelenni, amikor már gyermekként akarják emlékeztetni a lelket, hogy ebben az életben dolgod van, és ez akadályozni fog, és ha tolja az ember még kijebb, akkor ez elmehet 50-60-70 éves korig, viszont nem szűnik meg a halállal. Tehát ha nem oldjuk meg, akkor nem fog megszűnni, hanem elment egy következő életre. És most így menet közben eszembe jutott volt egy komment, vagy már nem is egy, hanem több, hogy őzök közben. Én amikor ilyenkor csinálom a vetést, akkor én közben ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor tanulunk egy idegen nyelvet, és elkezdjük azt fordítani. Nekem ugyanígy jön idegen nyelven, különböző módokon azt, hogy miről beszéljek, és közben ezt én fordítom, de nem is csak egy csatornán jön, hanem több csatornán, és próbálom ezt érthető magyar nyelvre lefordítani. Szóval, hogyha őzök, az azt jelenti, hogy gondolkodom, hogy hogyan tudom átadni. És köszönöm, hogy megírtad, vagy megírtátok, de ezt kérlek tudd be, hogy ilyen módon tudom előadni. És akkor még azt látom ezzel kapcsolatosan, hogy viszont a hozzád kapcsolódó mély és kitartó érzései, azok nagyon erősek,
És a hűségre kérnék szépen, hogy ez hogyan nyilvánul meg benne, vagy hogyan éli ezt ő meg, a hűséget. Lehetséges, hogy kezdetben, vagy régebben úgy volt ez, hogy gyakran találkoztatok, és lehet, hogy ebben jelentős változás állt be, mert hogy az is megfordulhatott a fejében, hogy ha kevesebbet találkoztok, akkor talán ez enyhülni fog. Tehát ezek ilyen taktikák, amikor az ember próbál egy érzéstől megszabadulni, és akkor mindenféle trükköt bevet, nem csak érzésnél, hanem egyébként sok minden másnál is. Van az, hogy mindenféle trükköt megpróbálunk bevetni, hogy attól megszabaduljunk, aztán vagy bejön, vagy nem. Hát neki nem jött be, ezért most váltott, és lehetséges, hogy olyan módon váltott, hogy egyszer csak felbukkan, aztán meg eltűnik, aztán felbukkan, eltűnik. De hát emögött ez a nagy küzdelem van, és ha te még mindig vársz rá, akkor javaslom, hogy ne csak azzal töltsd a napot, hogy vársz az ő fejlődésére, hanem már többször mondtam, hogy fejleszd magad, mert abból, ha tényleg megvan közöttetek a kapcsolat, abból ő is fejlődik, és azzal tudsz neki segíteni, hogy képes legyen ezt az irgalmatlan terhet itt lerakni, mert látható, hogy ez nagyon nagy teher, ez a felelősségvállalás képtelensége. Tehát gyakorlatilag ő még gyermeki szinten van bizonyos dolgokban, amit nem tud meglépni, és nem tud erről a szeméről sem leszakadni, és már mondtam az előbb is, hogy ez nem feltétlenül mágia, nem feltétlenül átok vagy rontás az, ami rajta van, hanem egy életeken vagy inkarnációkon keresztül tologatott elvégzetlen feladat, ami most már őrült nagy hegyén nőtt, és elképesztő fájdalommal jár ezt letudni. Nekem is volt legalább egy ilyen, és nagyon nagy fájdalmat okozott, és nagyon rendesen megkaptam hozzá az égi idézőjeles támogatást, amivel sikerült letenném. Hát talán sikerült, mert egyelőre úgy tűnik, úgyhogy le is kopogom. Szóval át tudom érezni, hogy ő min megy most keresztül, pontosan ezért, mert hogy ezt így megéltem. Úgyhogy ez a személy, amellett, hogy szívéből, lelkéből szeret téged, nehéz úton megy, éppen nehéz úton halad. És akkor megnézzük azt, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mire számíthat tőle, mire számíthat tőle a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat? Mire számíthat? Hoppá! Hát lehetséges, hogy az Uránusz jegyváltásának köszönhető, hiszen az Uránusz július 7-én belép az ikrek mozgalmas jegyébe, ami már önmagában végre is hoz egy mozgalmasságot, és maga az Uránusz is a hirtelen dolgoknak a bolygója, ami csak úgy becsap, mint a villám, mert hogy az Uránusz a villámnak is vagyis a megnyilvánulása, vagy fordítva. Szóval azt látszik, hogy az ő érzései tovább erősödnek, tovább mélyülnek, és olyan, minthogyha ezt a bizonytalanságot kezdené maga mögött hagyni. És akkor a tolvajra kérnék szépen.
mint ahogy az előbb mondtam, nagyon nagy fájdalmakat kell megélnie, főleg lelki fájdalmakra érzékelem, tehát azt gondolom, hogy lelki fájdalman kell neki keresztül menni, és nem tudom, talán emlékeztek még néhányan arra, hogy milyen volt, amikor az ember 10-12 éves korában nőtt, és akkor, ahogy nőtt, legalábbis nekem fájtak a csontjaim, meg mindenféle volt, és akkor ugye mondták, hogy ez a növési fájdalom, hát az is eléggé tudott fájni, és ugyanezt a lelkében éli meg most, ahogyan az fájt. Tehát ő most ezen megy keresztül, hát ennek a felnövekvő, a lélek felnőtté válásának folyamatát látom. Érzékelem benne, és a veszteségre is kérnék szépen. Hát azt is reméli, hogy a félelmei azok nem fogják őt hátráltatni, de az utazásra kérek, hogy ez most tényleges utazást fog jelenteni, mármint, hogy ténylegesen jön. Utazásra kérek. Jaj, jó lett volna ugye, ha nem kérek. Mert hogy itt azt mutatja megint, hogy hát egyáltalán nem biztos, hogy jön, ha nem kérek rá, akkor nyugodtan mondhatom volna, hogy jön, nem csak a szerelme mélyül, vagy az érzései mélyülnek, hanem jönni is fog, de hát ez alapján még nem mondhattam volna, mert éreztem, hogy kérni kell. Ő arról fog beszélni, hogy arról szeretne beszélni, hogy milyen gondolatok járnak a fejében. Úgyhogy aki között lesz kommunikáció, az lehetséges, hogy ez is szóba kerül. Vagy ha nem kerül szóba, akkor minden esetre ő nagyon sokat fog ezen agyalni és gondolkodni a családi hátteren, a rokonságon, a felmenőknek a szokásain, és hogy mi az, amit tőle elvárnak, ha van párkapcsolata, akkor az mit vár el. Szóval ez a kettő egyenes arányban nő, ahogy mélyül a szerelme, mélyülnek az érzései, ugyanilyen mértékben nőnek a gondolatai, a problémázása körül a téma körül, és ez bizony a következő időszaknak az eseménye lesz, ami, mint mondtam, a körülvevő energiák is az ilyen helyzetben lévő embereknél ezt így feszítik és kényszerítik, és nem lehetséges, illetve most például ma van az új holdnapja a Jupiterrel, ami felfújja és megnöveli ennek a hatását, ami a család és az otthon témakörében való elgondolkodást késztet. Úgyhogy tehát most az elkövetkezendő időszak ebből a szempontból mindenképpen ezt nagyon-nagyon ki fogja emelni és föl fogja hangsúlyozni. Én köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogy a feliratkozóknak és a feliratkozást. A leírásban megtaláltok minden elérhetőséget. Igyekszem oda beleírni azokat ahol a különböző dolgokat meg tudjátok találni, és mindenki, akinek kérdése van, az megírhatja egyrészt a zárt Facebook csoportban, tehát ezt sehol máshol nem látjátok, másrészt pedig az e-mail címre írhattok, és akkor én arra igyekszem minél hamarabb válaszolni, és kommentben megírhatjátok, hogy mit gondoltok, hogyan élitek ezt meg, és köszönök mindent,
még egyszer, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!